hazánk kincsei. Ilyenkor mindig találunk valamit, amit szeretünk, ami jellemző ránk, vagy amire büszkék lehetünk. Hát én már láttam külföldiek lélegzetét megállni, amikor egy gyönyörű szürke marhát meglátott. Fenségesek, olyan bizalomgerjesztőek, de én körülbelül ennyit tudok a szürke marháról, meg még egy kicsit, de talán ez a beszélgetésünkből majd ki is fog derülni. És mindenek előtt nagy szeretettel köszöntöm vendégeimet, akik nem is közelből érkeztek. Nagy Gézát, aki elnökségi tag a Magyar Szürke Szarvasmarha Tenyésztők Egyesületében. És nagy szeretettel köszöntöm dr. Rosszik Pétert, aki ügyvezető a Biocontrol Hungária Nonprofit Kft.-nél. És hát ebből talán már ki lehet találni, hogy valami történt. Március elején egyességet kötöttek a magyar szürke szarvasmarháért, de vajon mi is volt ez az egyesség, és kik kötötték? Március elején valóban sikerült tető alá hozni. Úgy gondoljuk, hogy számunkra sarkalatos kérdésben egy megállapodást, ami Biocontrol Hungária és a Biokultúra Egyesülettel, a Magyar Szürke Szarvasmarha Tenyésztők Egyesülete egy együttműködési megállapodást kötött. Minek keretében mi a saját gazdáinkat szeretnénk integrálni és abba az irányba terelni, hogy minél többen tenyészenek biominősítés alatt, hiszen ezek az állatok, amelyek egyébként is többletértékkel rendelkeznek, emeljük őket rangra, és ennek az egyik első lépcsőfoka az, hogyha minél több gazdánknak sikerülne elérnie a minősítést, tehát ha vagy a Biokultúra Egyesületnél, vagy a Biocontrol Hungária Nonprofit Kft.-nél folyamatosan minősített állománnyal rendelkeznének. Minősített állomány. Vajon milyen alapon minősítenek? A biogazdálkodás egy különleges gazdálkodási mód, amelyiket az európai közösségben jogszabályok írnak elő, hogy mitől lesz egy termék bio, illetve mikor nem lesz bio. Ilyen feltételeknek kell megfelelni ehhez a tanúsításhoz, és egy nagyon jelentős fogyasztói kereslet van erre a termékre. Tudják a biotermék fogyasztói, hogy legalább két dolgot egyidejűleg támogatnak, hogyha bioterméket fogyasztanak. Az egyik a fenntarthatóságot, a környezet értékének a megóvását, a másik egy biztonságos, egészséges élelmiszert, amelyik mentes különböző szennyezőanyagoktól, növényvédőszerektől, állatgyógyászati termékektől, és így tovább. És egy fantasztikus fejlődés van mögöttünk is, és előttünk is, a biotermékfogyasztók előtt. Az elmúlt évben nagyon-nagyon jelentős volt. Voltak olyan régi tagállamok, ahol 14-15%-kal nőtt egyetlen egy év alatt a biotermékek fogyasztása, mert az emberek észbe kapnak, és látják azt, hogy valami másféleképpen kell csinálni, mint eddig csináltak. A Biokultúra Szövetség az a Biokontrolnak is egy tulajdonosa, és a biogazdáknak az érdekvédelmi szervezete, és azt szeretné, hogy minél több legyen a biotermék. Én alelnöke vagyok egyébként ennek az egyesületnek, vagy szövetségnek is, és ezért jött ez a megállapodás közöttünk, és találkoztak az elképzeléseink, hiszen a magyar szürke az egy olyan állat, egy olyan értéke Magyarországnak, amely akkor őrzi meg az értékét, ha úgy tartják, mint 100 éve, 200 éve, vagy 300 éve, vagy évszázadokkal ezelőtt, és a biogazdálkodás tulajdonképpen ez, amit elvár. Hát most félig meddig válaszolt is a kérdésemre, mert hát önök is rögtön gondolom arra gondoltak, hogy de miért kell, hogy egy szarvasmarha biotenyésztésben legyen, hiszen mindenki annyit tudott róla, mint én, hogy ridegtartásban, szabad ég alatt, egészségesebb a húsa, tehát ezek szerint még erre is felügyelni kell, hogy ez valóban így történjen? Igen, felügyelni kell, sajnos ez egy romlott világnak az eredménye, hogy mi létezünk és szükség van ránk, mert ha nem lenne, akkor mindenki azt mondaná, hogy az övé is bio, viszont van egy olyan független szervezet, aki ezt valójában igazolni tudja, hogy az Európai Uniónak az előírásai, amelyek tulajdonképpen társadalmi igényen alapulnak, és sokkal korábban már megvolt, mint a jogszabályi szabályzási része, akkor mi igazoljuk azt, hogy valójában úgy csinálták ezt a terméket, és ennek egy kettős küldetése van, az egyik, hogy
védi a fogyasztó érdekeit, de amiért én személyesen csinálom, sokkal inkább az, hogy a termelők az érdekeit védi, hiszen ha ők nem csinálnák ilyen módon, akkor nem tudnák a termékeiket ezzel a töblettel adni, és hátrányba kerülnek azzal szembe, aki mondjuk fölpumpálja az állatokat, abrakon tartja, és nem azt a természetes tartást adná, mint ami szükséges ehhez, hogy ez tényleg bio lehessen. És egy nagyon fontos terület a bio bébi étel, ami egy különleges terület, és a magyar szürke az nagyon érdekes módon itt találta meg a küldetését. Hát akkor most menjünk lépésről lépésre, először magával a szarvasmarhával szeretnénk egy kicsit ismerkedni, aztán természetesen a tenyésztőkkel. Mit kell tudnunk a szürke marháról? Elsőként talán azt mondhatnám, amit mindenki tud, hogy ez nálunk őshonos. Mondhatom talán azt is, hogy hungarikumnak sikerült már minősítetnünk. Még mi több, a húsát is most már az Európai Unió tanúsítja, és a tenyésztő szervezet nagyon-nagyon sokat dolgozott azért, hogy a magyar szürke szarvasmarha húsnak védjegye legyen, amelyet csak a szervezet adhat ki, és csak azok a magyar szürke szarvasmarha húsok hozhatók forgalomba, amely ezzel a védjeggyel ellátott. Most mi még itt annyit tudunk a nézőkkel együtt, mert az egészséges táplálkozás és életmód, ez nálunk egy külön kiemelt téma, hogy egészséges a húsa, mert a többet mozgó állatnak állítólag a húsbázis száma magasabb, mint az egy helyben állóké. Mit tud erről nekünk mondani? Nyilván ez is egy adalékanyag, de azért ennél összetettebb a történet. Azt alapvetően tudni illik, hogy a szürkemarha az eleve egy igénytelenebb állat. Ez nem azt jelenti, hogy nem szereti a jót. A szürke szarvasmarha is minden nagyon jót szeret. Viszont sokkal ridegebb körülmények között is nevelhető, tartható, olyan területeken is megtalálja a számítását, ahol más húsmarhák bizony nem szívesen tartózkodnak, és ez mondjuk az előnye, a könnyebbsége. A nehézség viszont abban van, hogy a szürke szarvasmarhák azok lényegesen lassabban fejlődő jószágok, mint a jelenkorban oly nevezetes társai. Tehát több szándékosan évig nem kell kívánom, nekik nőni. Valójában így van, az ivarérettség állapotát 3 éves korukra érik el, míg mondjuk egy manapság tenyésztett húsmarha az 2 év alatt ezt eléri. Ez 50%-os hátrány. Ez azt jelenti, hogy 4 éves korára lehet először borja, amikor már egy általános húsmarhánál már a borjú is ivarérett. Uh-huh. Ez óriási hátrányt jelent, viszont ismételten előnye van a hús szerkezetében, mivel ő ilyen egyszerű életmód mellett is szépen tud hasznosítani, lassan fejlődik, ezért nagyon sok olyan kiegészítő elemei vannak a minőségibb, ízletesebb, zamatosabb a húsa, más a színe a húsának, és ez az a többletérték, amit a piacon mindenféleképpen kommunikálni kell, és ez az első lépésünk gyakorlatilag, hogy nem az első, mert már tettünk lépéseket, de úgy gondoljuk, hogy ez egy nagyon fontos lépés, hogy a gazdák irányába is kommunikáljuk azt, hogy ebbe az irányba kellene haladni, egy közösségi gondolkodást próbál a tenyésztő szervezet kialakítani, és ezeket a többletértékeket olyan mértékben felszínre emelni, hogy abból a gazda is ténylegesen profitálni tudjon. Na most ön már mondta itt fél szóval, hogy akár egy állatot föl lehet pumpálni. Nézzük meg, hogy mitől lesz akkor ez a kedves szürke marha tényleg bio, és hogyan vehetjük észre? Hát ez majd egy következő lépés. Igen, hát a tartás körülmények nagy mértékben befolyás, hogy egy állat bio lehet, vagy nem. Hogyha sokan azt gondolják, hogy attól lesz bio egy állat, hogy biotakarmányt teszik. Uh-huh. Ez nem ez az elsődleges, hanem hogy tartják természetszerű tartással, és olyan, nem kell mesterséges körülményeket teremteni a számára, vagy nem szabad, amelyik egyébként az intenzív gazdálkodás ma már jellemző, és hogyha ezzel a tartás körülményeket, hogyha a mi kollégáim kimennek el, ez mindig először ezt nézik, hogy hogy tartják az állatokat, jól kell őket tartani, jól érezzék magukat. Tehát mondjuk megfelelője az szállás, az alom, vagy nem az, tudom? Igen, igen, a szállás, az alom, hogy mennyire zsúfoltak, hogy mennyire van terük, hogy mennyi a szabad területen és az istáróban, mondjuk itt istározásról ritkán van szó, de más tartásban esetleg, hogy mennyi helye van benne, kötve tartják-e rácson, vagy pedig szabadon. Ezek itt a magyar
szürkének kevésbé kerülnek elő, mert a természetszerű tartás amúgy is jellemző. Uh-huh. Inkább az az elsődleges, hogy az ellenőrzésre bekerüljön, hogy a legelő töröteket ne kezelje kemikáliákkal, műtrágyákkal, mert nem is az állatot pumpálják, hanem lehet, hogy a legelőket sok esetben. Tehát ezeket kell megnéznünk, hogy a tartás olyan legyen, és akkor a takarmány is megfelelő összetételű legyen. Néha előfordul az, hogy a magyar szürkénél is az utolsó időszakban már egy kis abrak kerül, akkor az bióból kerüljön, vagy biotakarmányból kerülhet be, és akkor ezeket kell megnéznünk hozzá. Nagyon fontos az, hogy egy tanúsítványt kell kiadnunk, egy hologrammal védett sorszámoló tanúsítványt, amelyikkel a gazda el tud menni a vágóhídra, vagy el tud menni a vevőjéhez, és tudja igazolni, hogy ez bió, mert ők csak akkor tudja bió BB ételként, vagy bármilyen más módon forgalmazni, hogyha az alapanyagokat is úgy szerezte be. És akkor még számtalan előny jön a feldolgozásnál, nincsenek adalékanyagok, uh-huh. elszámok nincsenek ebben a rendszerben, vagy minimális, ami ott van. Nincs is rá szükség, mert ugye sokszor azért teszik, hogy ízfokozó legyen, mert eléggé passzív vizek vannak, itt arról szó nincsen, de mégiscsak azért azt kell mondani, hogy előfordulhatnak olyan feltételek, amelyik a biogazdálkodásban adott esetben kizárják, mondjuk az állatoknak a gyógykezelés, amit látok, megint csak nagyon ritka, ugye, de egy terültehenészetnél ott már rutinszerű sokszor sajnos a kezelésük az állatoknak, és ilyesmire kell gondolni ahhoz, hogy egy természetszerű az állat igényeit maximálisan figyelembe vevő tartás, biotakarmány, és jól bánni az állatokkal, és akkor lesz a biotermék ebből, amelyik ugye egy piaci lehetőséget nyit, nagyobb, sokkal szélesebbre nyitja a magyar szürkések előtt, mintha ez nem lenne. És hát nekünk fogyasztóknak ez nagyon nagy érdekünk, hogy minőségi ételt együnk. Na de viszont akkor ez sokkal nagyobb terhet ró magukra a gazdákra, hiszen ő neki több idő kell, nagyobb terület, drágább takarmány. Hát igen, nem teljesen pont, hát ezért ezeket helyben bizonyos szempontból cáfolnám, mert nem lesz drágább a takarmány, ugyanazt a füvet kell betakarítanunk, és azt adjuk a jószágoknak, viszont minősítetjük a területeinket. Magam is, és most a vezető, a tenyésztő szervezet vezetősége szinte minden tagja tenyésztő, tehát aktív tenyésztő, nem is kis tenyészetekkel rendelkező tenyésztők. Ebből kifolyólag lényegesen úgy gondoljuk, hogy jobban érezzük, hogy milyen fájdalmai és problémái vannak a tenyésztőtársainknak, és ezeket próbáljuk orvosolni. És ezért én bátran merem állítani azt, hogy lehet, hogy ténylegesen több adminisztrációs ráfordítással jár, de ez az adminisztráció ez nem annyira sok. Egy évben néhány nap, napi rendszerességgel, amit elvégeznek, azt csak egy füzetbe, kockás füzetbe feljegyzik, ezt a biokontroll naplójában folyamatosan utánkövethetik, és ott ezt be kell jegyezni, ez a feltétele az együttműködésünknek. Ők viszont évente egyszer, én például a mai napon kaptam egy ilyen ellenőrzést, amelyet sikeresen abszolváltunk. Ez egy kicsit hosszabban tart, mert reggeltől délután 2-3 óráig eltart, leellenőrzik a területeket, megnézik az állatokat valóban, hogy milyen körülmények között vannak, a takarmánytárolót, a takarmányt, és ezek után van egy adminisztrációs kérdőív sorozat, amelyben hát természetesen nekünk nyilatkoznunk kell arról, hogy mi mit használtunk fel, az egészségügyi naplókat be kell mutatni. Ez nem akkora adminisztráció. A mai világban, ahol mindenki a támogatás igénylését benyújtja, ezzel sem tölt el több időt, mint a saját támogatás igénylésének a benyújtásával. Úgyhogy azt gondolom, hogy az a plusz érték, vagy az a plusz, amit ezért cserében kaphatunk, hogy bióban értékesíthetünk, és olyan partnerek felé lehet piacra találni, mint mondjuk a bébitápszer gyártás és értékesítés, és ott viszont igen előnyös pozícióban van a szürkemarha, mert olyan klinikai, illetve laboratóriumi eredményekkel büszkélkedhet, amivel egyetlen más marha sem. Ezért keresett cikk. Tehát de ennek jobbat tesz a gyermeknek, ha ebből készül? Hát ebből szívesebben készítik, és jobbat is tesz a gyermeknek, illetve az időseknek, mert nem csak gyerekeknek, hanem időseknek is gyártanak. Ugye, mi mindent tudunk mi itt meg? Hát ez nagyon... Ki gondolta volna, hogy az időseknek is esetleg több tápértékkel, vagy másféle? Hát akinek már, vagy éppen olyan betegségben szenved, akkor ő neki valamilyen úton, módon
kontrollált élelmiszerre van szüksége, és ezt ebből megkaphatja. Vagy aki nem tud olyan táplálékot magához venni, vagy szilárd ételt nem tud enni, akkor ők ezeket a tápszereket használják, és ez nagy mértékben segíti a gyógyulásukat betegségekből. Tehát van ebben egy komoly potenciál, és mi szeretnénk fókuszálni a gazdáinkat, hogy ebbe az irányba mozduljanak el, mert igény is van a piacon erre, de ennek nagyon az elsődleges feltétele az, hogy minősített tanúsítvánnyal és minősített gazdaságokkal álljunk csatasorba. Na most akkor fordítsuk meg egy kicsit a dolgot, hiszen most hallottuk az önök véleményét, de itt vagyunk mi házi asszonyok. Lehet, hogy mi nem a legnagyobb felvásárlók vagyunk, nem tudom, ez, de kimegyek a piacra. Egyrészt segítsenek abban, honnan tudjuk meg, hogy ez most szürke marha, vagy egy másik marhát akarnak eladni nekünk. Ezt a jobban tudni, majd a biót inkább. Jó. Hát az elsődleges, amiben egy szürke marha hús eltér a többitől, lényegesen vörösebb, sötétebb a húsa. Kivéve, ha borjúról van szó. Mert a borjú az meglehetősen világos színű, és azzal gyakorlatilag lehet egy kicsit játszani, nem tudja megmondani egy közönséges háziasszony, hogy ez az vagy nem az. Azt is hozzá kell tennem, hogy a mai háziasszonyok azért nem olyanok, mint nagyanyáig voltak, akik ismerték a húsoknak a formáját, ránézésről megmondták, hogy egy felsáll, egy dió, egy hátszín, egy bélszín, egy nyak. Ezt a mai háziasszonyoknak, ha feltesszük ezeket a szavakat, lehet, hogy nem is tudják, hogy miről beszélünk. Ez azért egy alapvető információ csokor, amit tudni kellene a vásárlónak is ahhoz, hogy bizton olyat vegyen, amilyet szeretne. Ezt nem tudjuk lecserélni semmilyen más segítségre, ezt nekik kell megtanulni. De a szín azonnal árulkodik. Ezen kívül egy nagyon komoly rendszert építettünk ki, egy SMS rendszert, amellyel kontrollálható a szürke marha, hogy hol született, ki vágta le, ki tenyésztette, és hogyha egy a polcon egy szürke marha tenyésztő szervezet által védjegyezett szürke marha húst látnak, azon ott van az NR-szám, SMS-ben elküldik az NR-számot, és azonnal megkapják rá a választ, hogy kinél volt ez az állat, mikor került levágásra, hány évesen, minden információt. Tehát a vevő, ha tényleg, ha csak be nem csapják, mert ha nem megfelelő NR-számot tesznek oda, akkor nyilvánvalóan ez a rendszer vissza fogja dobni, hogy kérem, ez nem szürke marha, hanem ez egy limuzin, vagy egy charolé, vagy valamilyen más típusú állat. És akkor a vevő elfordul a pulttól, és elmegy. Ha mégis az, akkor meg szintén alapvető információkkal kell, hogy bírjon a vevő, mert mondjuk egy állatnak általában páros alkatrészei vannak. Tehát két bélszín, két hátszín, négy lábszár, logikailag ennyi az, amivel számolni lehet. Tehát, hogyha egy állatból mondjuk 32 darab bélszín van föltéve a pulcra, az nagy valószínűséggel ugyanaz az NR-számmal, az nagy valószínűséggel az csalás. Nagyon szépen köszönjük, és akkor én már is kérem önöket, hogy ezt az NR számot, új szó, de tanuljuk meg, és milyen jó, hogy a technika végül is a házi asszonyok segítségére is siet egy SMS-ben. Nézzük ugyanezt, mi van a bióval. Igen, ha kettő egymást segíti, hiszen a bio tanúsítványt azt nem lehet hamisítani. Két dolog, az egyik az, hogy a piacon a boltostól el lehet kérni a tanúsítványt, és azon szerepel az, hogy ki az a személy, aki ezt előállította, vagy vállalkozás, mire jogosult, hogy bioként értékesítse. De nekünk is van egy hasonló rendszerünk, hogyha valaki egy névnek az első három betűjét beüti a honlapunkra egy kereső mezőbe, akkor ki fog jönni, illetve aznap milyen tanúsítványa van, milyen termékkel rendelkezett, és a fogyasztó akár egy mobiltelefonon, vagy okostelefonon rögtön meg tud róla győződni, be akarják-e csapni bioszempontból, vagy nem. És ha a kettőt összekapcsoljuk, akkor azt mondhatom, hogy hihetetlen nagy, kicsi a valószínűség, hogy valaki még úgy tudjon becsapni valakit, hogy még nem szürke, és még nem is bio, mert a kettőnek az összekapcsolása egy irdatlan eredményt fog hozni, tehát egész nagy biztonságot jelent, és mindenkinek mondjuk, hogy ezt, és javasoljuk, hogy próbálja ezt, vannak ilyen okostelefonos alkalmazásunk, tanúsítványon lefotózzák, van egy kis QR kód a sarkába, és abban a pillanatban elküldi, 3 másodperc vagyunk válasz nálunk is ugyanígy, hogy bent van-e is az a termék jogosult volt a biojelölésre. És nagyon fontos, hogy a fogyasztók tudják ezt, hogy ezzel nem csak magukat védik, hanem védik a becsületes biogazdálkodót is, mert hiszen, hogyha őt becsapják, akkor az ő rovására van a piacnyerés, esetleg selejtehenet adnak el
ahelyett, hogy nagyon nagy értékű magyar szürkét adnának a fogyasztóknak, aminek összehasonlítva jobb a beltartalmi értéke, sokkal többet ér, mint az az állat mondjuk, amelyik 5-6 borjú után kényszerbe vágásba került oda, és hát még az is előfordul, ilyen szélsőséges hallottunk, még ez a védelmi rendszer nem volt, hogy hát bizony a selejtehenek kerültek a polcokra, a vevőkkel, néha megtévesztve őket. Ez a kettő együtt így is kóperál. És hogy az előbb említette azt, hogy a termelők mit kell tenni, éppen a megállapodásunk egyik része az, hogy próbáltuk úgy az adminisztrációt csökkenteni, ahova máshova már kell adatot adni hatóságok irányába, támogatás miatt, akkor mi ne kérjünk pluszba még egyszer ugyanazokat. Tehát mi is ki tudjuk szedni máshonnan, mert nagyon sokszor tapasztaljuk, hogy a gazda fantasztikusan ért az állataihoz, a legelőhöz, szerintem példaértékű lehet egész Európában, de a papírmunkát azt nem mindig kedvelik, bár azért meg lehet csinálni, ugye? Mégis azért. Bár mi is hibázunk. Tudunk egy kis kedvet tenni hozzá, hogy nem egy vadászás, hanem egy kicsit javító ellenőrzést végzünk, hogyha pici problémát látunk, akkor kérjük, hogy javításokat vegyen. A csalást azt nem bírjuk, az biztos. Tehát ott nagyon kemény megtorlások vannak, amiben a hatóság is segít. Na most én tudom, hogy biztos van, aki azt mondja, hogy de hát nekem még okos telefonom sincs, de azért azt hiszem, hogy éppen az idősebbek rendelkeznek azzal a tudással, amit Nagy Géza úr mondott, hogy legalább jobban ismerik a hús részeit, de az, hogy bio, azt ugye szemmel nem lehet látni. Azt nem lehet látni, azt csak ezzel a tanúsítványal, az adminisztráció, a papír igazolás van mögötte. Ha valaki nem tud okos telefonon, akkor nyugodtan fölhívhat bennünket telefonon munkaidőben, és rákérdezi illető nevé, és akkor meg fogjuk neki mondani, hogy ez a gazda, ez benne van a rendszerünkben. Van-e olyan, hogy mondjuk egy hentesnél, vagy egy piacon, vagy bárhol látunk egy táblácskát, hogy itt bio tenyésztésű szürke marhát árulunk. Tehát léteznek-e ilyen védjegyek? Vagy ha nincs, akkor miért nincs? Hát sajnos ebben nem állunk túl jól, mert a Géza is említette, inkább ez a feldolgozóiparban megy el, és úgy találja meg az útját a magyar szürke, de a Biokultúra Szövetségnek a biopiacán ott van ilyen termék, ahol nagyon nagy biztonsággal lehet bioterméket vásárolni. Ott a fogyasztó kétszeres szűrés van, mert a szövetség maga is a piacra csak azokat engedi be, aki tanúsítvánnyal rendelkezik, és még ott a biokontrollé mellette. Azt nyugodtan ajánlhatom, és ott nem csak a végtermékeket, vagy nem csak a tőkehús lehet esetleg megkapni, nagyon-nagyon finom feldolgozott termékeket is a magyar szürkéből, szalámit, virslit, párizsit, mert annak abból kellene állni igazából. Van-e önöknek is olyan oldaluk, ahol esetleg valami segítséget? Igen, adhatnak? Abszolút, a www.biocontrol.hu és a www.biokultura.org honlapokon nagyon-nagyon sok információt lehet szerezni a biogazdálkodás előnyeiről, szabályozási rendszeréről, tanúsítványokról és minden hasonlóról. Hát nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltak, mindannyiunk nevében gratulálhatok ehhez az együttműködéshez, és remélem, hogy találkozunk és hallhatjuk majd az újabb fejleményeket. Nagyon köszönjük szépen, és a megkívánt.